következő gyakorlatot kíváncsian, kényszer nélkül végzem el. Tehát teljesen rendben van, ha most nem sikerül átadnom magam neki. Kipróbálom, és ha érdekesnek vagy hasznosnak találom, a jövőben is gyakorlom majd, ezáltal egyre mélyebben át tudom adni a teljes testem és lelkem a nyugalomnak. Miután kényelmesen elhelyezkedtem, és karjaim, lábaim nem keresztezik egymást, lehunyom a szemem, és egy mély lélegzetet veszek az orromon keresztül, majd a számon át kifújom azt. És ezt most még 2-szer megismétlem. Az elmémet a következő mondatokra fókuszálom, miközben igyekszem átérezni őket. Érzem, hogy eltávolodik tőlem minden külső zaj és belső gond. Átadom magam a nyugalomnak. Átadom magam annak a vágynak, hogy a testi, lelki, szellemi harmóniámat megteremtsem magamban. Nyugodt vagyok. Ellazulok. Elenged a váll, ellazul a kar, a kéz. Elenged a hát, a csípő, ellazul a láb, és érzem, hogy biztonságosan támaszkodik. Ellazul a nyak, a tarkó, elsimul a homlok, az arc, s résnyire kinyílik a száj. Az egész testem elengedetten pihen. Nyugodt vagyok. Gondolataim szabadon áramlanak. Most pedig gondolatban, alulról felfelé haladva, sorra veszem testrészeim. Érzem, ahogyan lábaim elnehezednek. A lábujjaimtól kezdve a bokámon át, a lábfejem elnehezedik. Az elnehezedés érzése tovább halad a lábszáram irányába. Érzem, hogy mindkét térdem és a combom is kezd elnehezedni. Érzem, hogy lábaim szép lassan, fokozatosan elnehezednek. Mindkét lábam nehéz. A lábaim elnehezettek. Az érzés a kezeim irányába halad tovább. Érzem, ahogyan ujjaim fokozatosan elnehezednek. A tenyerem és kézfejem elnehezedik. Az alkarom a kézfejemtől kezdve a csuklómon át elnehezedik. Majd felkarom és vállaim is elnehezednek. Mindkét karom nehéz. Mindkét karom nehéz. Karjaim elnehezettek. Karjaim
elnehezettek. Érzem, hogy minden végtagom elnehezedett. Érzem, hogy minden végtagom elnehezedett. Érzem, ahogy a felső testem kezd elnehezedni. Az alhasam és a derekam fokozatosan elnehezedik. Ez a nehézségérzet a felhasamban és a hátam felsőbb részeiben is lassan és fokozatosan érezhetővé válik. Érzem, hogy a mellkasom és lapockáim is elnehezednek. A felső testem egésze nehéz. A felső testem egészen nehéz. A felső testem elnehezedett. A felső testem elnehezedett. A nyakam, tarkóm elnehezedik. Érzem, ahogyan állkapcsom elnehezedik. Arcom minden része nehéz. Érzem, ahogyan a fejem elnehezedik. Érzem, ahogyan a fejem elnehezedik. A fejem elnehezedett. A fejem elnehezedett. A teljes testem elnehezedett. A teljes testem elnehezedett. Most, hogy teljes testem elnehezedett, óvatosan kezdek visszatérni az engem körülvevő világba. Először továbbra is csukott szemmel észlelem a környezetemet. A képek és a gondolatok eltávolodnak tőlem. Béke és nyugalom érzése tölt el. Béke és nyugalom érzése tölt el. Béke és nyugalom. És most egészen lassan és fokozatosan ökölbe szorítom az ujjaimat, megfeszítem az izmaimat, és jól esően kinyújtózom, hogy semmi, de semmi fáradtság ne maradjon bennem. Majd, amikor úgy érzem, lassan kinyitom a szemeimet.